Célunk, hogy egy tudományos ülésnap keretén belül a szakembereket, a kollégákat, az érdeklődőket tájékoztassuk a készhigiénia kapcsán felmerülő legújabb kutatásokról, az irányvonalról, és hogy mindenkit felzárkóztassunk. A spórák hónapokig, hetekig jelen vannak a környezetünkben, mindenhol. A cipőnk talpán, a papucsunk talpán, a berendezési tárgyainkon, sőt, még a házi kedvencünknek a bundáján és a tappancsain is. Hogy tudunk ez ellen leghatékonyabban védekezni? Hát a szappanosvizes, melegvizes, dörzsölésen alapuló kézmosással. A gyerekeknél látjuk, hogy a gyerekek oktatásában ott lehet a leghatékonyabban elérni eredményeket, hogyha ez ilyen szinten foganassul meg az emberbe, és ezt vizsgálják különböző kutatások, és reméljük, hogy egyszerűen ezeknek az eredményei hozzánk is eljutnak, és ez alapján tudunk majd valahogy beavatkozni akár az intézményeknél is.